Sziasztok! Üdvözöllek az Oriflame by Klau oldalon. A mai videómban szeretnék nektek arról beszélni, hogy miért éri meg Oriflame termékek forgalmazásával foglalkozni. Ha Romániában élsz és szeretnél plusz pénzt keresni, ezt egyszerűen megteheted az Oriflame segítségével. Ha rendelsz magad és családod számára Oriflame termékeket, akkor könnyedén hozzájuthatsz egy 23%-os kedvezményhez. Ehhez nem kell más tenned, mint 70 és 300 lej közötti rendelést leadnod. Így már is elérted a 23% jutalékot. Ha megmutatod a katalógust barátaidnak és ismerőseidnek, a kollégáknak a munkahelyeden, akkor könnyen elérheted a 300 lej fölötti rendeléseket. Vagyis, ha 300 és 600 lej értékben rendelsz, akkor 30% jutalékot kapsz. Ez azt jelenti, hogy egy 300 lej fölötti rendelés esetén körülbelül 90 lej az, amit megtarthatsz magadnak. Ha rendeléseid elérik a 600 lej fölötti összeget, akkor a jutalékod már 40%. Ez pontosabban azt jelenti, hogy egy 600 lejes rendelésnél már 240 lej az, amit megtarthatsz magadnak. Ugye, hogy nem nagy ördöngőség. Meg tudod te is csinálni. Keresd hát többet az Oriflame segítségével. Hogy mit kell tenned, hogy elindulj ezen az úton? Jelezd számomra az oldalon keresztül, privát üzenetben, hogy érdekel a dolog. És amint tudok, felveszem veled a kapcsolatot. Segítek az elindulásban és a további lépésekben. Első körben elküldöm neked ingyen az aktuális kampány katalógusait és a beiratkozási ívet, melyet aláírva vissza kell küldened nekem. Segítek a rendelés feltevésében, és az aktuális promóciókról is mindig tájékoztatlak a felületen, ahol tudjuk tartani a kapcsolatot. Ha most csatlakozol az Oriflame-hez, szuper trendi ajándékokkal jutalmaz meg téged az Oriflame a jutalékod mellett. Ha az első rendelésed eléri a 150 lejt, egy Power Woman parfüm lehet a tiéd csupán 5 lejért. A második rendelésed, ha eléri a 250 lejt, egy trendi pénztárcát kapsz ajándékba. Míg ha a harmadik soron következő katalógusból sikerül tenned egy 350 lejes rendelést, ajándékba kapsz csupán 10 lejért egy trendi táskát. A rendeléseket online teszed fel, és a csomagot futár szállítja házhoz. Nem kell erőfeszítéseket tenned, csak beszélgetsz az ismerősökkel, és már is több pénzt hozhatsz a családi kasszába. Ha valóban szeretnél több pénzt keresni, vagy olcsóbban vásárolni, akkor keresd meg privát üzenetben. Köszönöm a türelmed, és várom, hogy megkeresd, ne feledd, pár klikkel most megváltoztathatod a jövődet.